Sziasztok! Megnézzük, mi újság az Excel. Mit lehet róla tudni, hogy van ő, mit csinál, mihez kezd. Mivel foglalkozik mostanában? Lássuk akkor, hogy mit tudhatunk meg az X-ről. Mi van az Excel? Hát, anyagi gondjai is lehetnek, és mellette nagy szívügye is, nagy fájdalmat okozó, félelmekkel teli szívügye is. Elképzelhető, hogy miután ő egy ex, talán épp most ébred rá arra, hogy mit veszített veled, vagy mit veszített azzal, hogy ti már csak exek vagytok, és most kezd ráébredni, hogy mit jelentettél neki, és ez bizony nagyon-nagyon rosszul érinti. Ugyanakkor pedig azt is tudni kell, hogy egy ilyen ráébredés hatalmas átalakulást hoz mindenki számára, mindenféle szempontból. Tulajdonképpen a kapcsolatokban a legtöbb nehézség az abból ered, hogy nem hagyunk elég időt a másiknak és lehetőséget arra, hogy ő ráébredjen arra, hogy mennyire fontos neki ez a kapcsolat, ami akármilyen kapcsolódásról van szó. Ez a szülőgyermektől kezdve a párkapcsolatokig, a munkahelyi kapcsolatokon is többnyire az egyik fél mindig többet akar, mondjuk így, vagy többet ad, inkább ez a pontos, többet ad, mint amennyi éppen ott szükségszerű lenne, és így kialakulhat ez a fajta dolog, hogy nem érzékeli a másik, hogy valójában neki ez mennyire fontos. És amikor ex lesz belőle, ex munkahely, vagy hát eltávolodik egymástól például a szülőgyerek, akkor érzi meg a másik azt, hogy ő neki milyen jó volt ott. Viszont ez egy vesztes pozíció, és onnan nagyon-nagyon nehéz visszajönni. Úgyhogy hiába is van itt, most úgy érzem, hogy hiába is van itt ez a nagyon szép energia, hogy hogyan éli meg ő jelenleg az életét, hát egyáltalán nem jelenti azt, hogy akkor ő most megfordul, aztán mindent félredobva vágtat vissza hozzád, de akkor most megnézzük még, hogy mit tudhatunk meg itt a féltékenységről. Elképzelhető, hogy neki ezzel párhuzamosan, ezzel egy időben, amit most itt látunk, hogy mi van a felszínes gondolataiban, bizony neki most ezen túlmenően azon is el kell gondolkodnia, vagy azon is elgondolkodik éppen, hogy mit is jelent egy kapcsolat a számára, és bizony nem biztos, hogy azt találja, amit ő eddig gondolt. Lehet, hogy éppen azt látja, hogy egy kapcsolat nem azt jelenti, egy tartós kapcsolat, amit ő eddig hitt. Lehet, hogy éppen, mint ahogy itt mondtam, hogy itt valami nagy változás van a háttérben, tehát lehet, hogy pontosan erre ébred rá, hogy ő eddig tévedésben élt. No, de ez egy olyan nehéz dolog ráébredni, és aztán bevallani magunknak, hogy tévedésben voltunk. Ez borzasztó nehéz megtenni, ezért van az, hogy az emberek többsége nehezen vagy egyáltalán nem akar önmunkát csinálni, mert fél ettől a szembesüléstől, pedig higgyétek el nekem, hogy az első egy-két ilyen nem túl kellemes érzés után egészen felszabadító tud lenni, hogyha az ember elkezd magával őszintén kommunikálni. Megnézzük még itt a halált, hogy ez mit jelent még itt, mi az, amiben neki változtatni kell, vagy változtatni fog. Hát itt lehet szó egy olyan szeméről, akár te is lehetsz, aki számára mérvadó személyiség.
Viszont nincs vele távolság van közöttük, de ez egy olyan távolság, ami egy mérhetetlen űrt is képez benne, és lehet, hogy ez a változás pont emiatt, az üresség miatt indul be, amikor ő magában roskad, magába fordul, és ennek a hiánynak az üressége az, ami őt arra készteti, hogy akkor hát változtasson egyet, de nagyot. Na és akkor megnézzük, hogy egyébként te vagy az, aki itt ebben a gondolatsorban itt megjelent. Tehát itt a kérdés az, hogy mit gondol ez az ex a nézővel kapcsolatban, milyen gondolatai vannak ennek az exnek a nézővel kapcsolatosan, mit gondol róla, mit gondol ez az ex a nézőről, mit gondol az ex a nézőről. Újra és újra felötlik benne az a vágy, hogy rohanjon hozzád, viszont azért kijózanodik időnként, mert rájön, hogy itt valamelyik kötő becsukta az ajtót, és annak oka volt. És akkor az a kijózanító rész a számára, megnézzük, hogy mi ez itt a tolvajjal. Illetve még amit lehetséges, hogy ez egy olyan ex, akivel neked mondjuk titkos, nem felvállalt kapcsolatod volt, és ha itt a gondolataiba jutsz, akkor, vagy igen, tehát a gondolataiba belekerülsz, akkor arra gondol, hogy rohanna hozzád titokban, de megnézzük, hogy mit jelent itt a tolvaj részletesen. Hogy továbbra is titokban szeretne, vagy mi van itt a háttérben. Hát ha titokban volt ez a kettőtök kapcsolata, akkor nem mutatja azt, hogy ő ezen nagyon változtatni szeretne. Függetlenül attól, hogy, mint ahogy az előbb is mondtam, ez nem teszi őt boldoggá, de egyelőre a gondolati szinten nem tartott, hogy változtasson azon a szituáción, még ha jönne, akkor sem. Ha viszont arról van szó, ami az első verzió, hogy nem titkos volt ez a kapcsolat, hanem úgy lett elvágva, lezárva, vagy le nem zárva, az is lehetséges, hogy le sem lett zárva, egyszerűen csak nincs, hogy az akadályozza meg, hogy akkor mit mondjon. És itt benne lévő, hát igazából az jött az előbb is, hogy mit hazudjon, és itt ez a lényeg benne, hogy ő nem lenne őszinte. Továbbra sem. Tehát ha ez volt az oka, amiért lezártátok a kapcsolatot, vagy amiért most éppen nincs közöttetek semmi, hogy ő nem volt őszinte, akkor ezt továbbra sem tudja ő most, még egyelőre nem tart itt, hogy megváltoztasson. Nézzük ezt az utazást, hogy itt mit jelent. Mit jelent itt ez az utazás? Lehetséges, hogy féltékeny is lehet, hogy a múltban is volt olyan érzése, ami miatt ő féltékeny volt, vagy lehetett olyan megnyilvánulásai is, de az is lehet, hogy az ő jelenlegi megnyilvánulásait akadályozza a múlt, vagy a múltban az, hogy esetleg eltérő anyagi helyzetben voltatok, és ezt ő nem nagyon tudja lekezelni. Tehát itt az a lényeg, hogy mindenképpen azt látom, hogy ő még pillanatnyilag a gondolati szinten nem tartott, amit az előbb mutattak, hogy ő ráébredt arra, hogy mit jelent tettél neki. Az látszik, hogy ő
gondolatban szeretne veled lenni, időről időre felébred benne ez az utánad való vágyakozás, de egyelőre még, hogy ilyen nagy sorsdöntő változást megéljen, az egyelőre nem látszik. Ha megnézzük az érzéseit, a kérdés az, hogy ez az ex mit érez a néző iránt, mit érez a néző iránt ez az ex. Hát, nagyon bizonytalan. Jelenleg a kettőtök kapcsolatának nem sok esélyt ad, legalábbis így úgy éli meg, hogy annak, hogy úgy igazán jól működő, hosszú távú kapcsolódás legyen köztetek, ez pillanatnyilag nem kivitelezhető szerinte, bár őszintén szólva ebben sem biztos. Megint a végén itt van a tolvaj, tehát nagyon érdekes, valószínűleg sokan vagytok úgy, akinél ez egy nem felvállalt kapcsolat volt, vagy volt olyan része is, amikor már titokban találkoztatok egymással, de itt megint ez jön ki, hogy itt van a tolvaj a végén, tehát hogy itt valami nem nyílt és nem tiszta. Na, nézzük ezt a tolvajt, hogy erről mit tudhatunk meg. Hát, az biztos, hogy nem jól érzi magát ettől az egésztől. Nem jól érzi magát akkor, amikor egyedül van, kifejezetten hibáztatja magát, saját magát hibáztatja, illetve az is lehet, hogy a sorsot, az is lehet, hogy valaki más, tehát ugye a külső körülményeket, itt még benne van bőven a dologban az is, hogy még kivetíti a benne lévő problémákat másokra. Ugye amikor azt szokták mondani, hogy valaki tükröz bennünket, az azt jelenti, hogy azt tükrözi, ami bennünk van. Tehát amikor így halljuk ezt, ahogy szokták mondani, hogy ő tükröt tart elénk, meg az azt jelenti, hogy mi a másikat hibáztatjuk, a másikról állapítunk meg dolgokat, de az valójában bennünk van. Csak éppen az övét látjuk meg jobban. Ez tipikusan az a magyar mondás, hogy a más szemében a szálkát, a sajátomban a gerendát nem látom meg. Ez pont ugyanerre hajaz, ugyanezt jelenti, és azért jön a másik személy az életünkben mindig, hogy benne meglátjuk a szálkát is gerendaként, és hát ha elgondolkozunk, hogy hogy bennünk is ott van, hogy azért mutatja. Na hát itt ő még nem tart itt. Tehát ez az ex most itt még csak a mások hibáztatásánál tart, és hogy azért kell titokban lenni, és azért, tehát sorolja az okokat, hogy miért más a hibás, és nem azért, hogy ő mit tehetne. Még megnézzük a bírót. Úgy látom, hogy ugye, mint mondtam, a bírót azt én a bizonytalanságként értékelem, vagy értelmezem leginkább, és így jelen esetben is azt látom, hogy nagyon szeretne egy tiszta, őszinte érzésekkel teli kapcsolatot, viszont fél is tőle, mert még sosem élt meg ilyet. És hogy akkor ez teljesen értelmezhető, hogy azt, amit az ember még sosem élt meg, főleg szerelem terén, vagy érzések terén, attól nagyon fél, mert nem ismeri. Ugye ezek a belső gyermeki sérüléseink, hogy azért is kell
szembesülnünk vele, és aztán megtisztítani, feloldani magunkat, mert hogy nem ismerjük, és ezt úgy lehet, hogyha ő szembenéz vele, de mint itt mondtam, ő nem tart még azon a szinten, hogy ő szembenézne, ő még csak megfogalmazza a vágyait, hogy ő annyira szeretné ezt megtapasztalni, de mi lesz, hogyha, és akkor így sorolja a mi lesz, hogyákat, amit ugye már korábban felmérte, de ahogy a legelsőnél láttuk, itt a végén a halállapjával, azért ez oda vezeti őt, hogy felismerje azt, hogy mit veszített veled, itt van a veszteség, tehát, hogy egy kapcsolatnak miért nincsen esélye most, mert hogy a veszteségre fókuszál, de ez ugyanakkor elindítja általában bennünk azt is, hogy akkor egy idő után, ha már nagyon fáj ez a veszteség, akkor elkezdünk azon gondolkodni, hogy hogyan lehetne ebből mégiscsak valami jót kihozni. Az a cél, hogy ezt így végigvigyük ezt a folyamatot, és ne találjunk gyorsan valaki mást, aki elviszi a figyelmünket erről a folyamatról. Megy most keresztül, ezen az egészen veled kapcsolatosan, tehát, hogy nagyon fontos vagy, szeretnél veled valami csodás új érzést megélni, megtapasztalni, de pillanatnyilag ő nem néz a tükörbe, vagyis jobban mondva, amit a tükörbe lát, nem szereti látni, és nem azzal van elfoglalva, hogy mit változtassak rajta, hanem csak utálom a tükröt. Ezzel van elfoglalva. Na és akkor megnézzük azt, hogy mire lehet számítani a következő 1-2 hétben ettől az ex-től. Tehát a kérdés az, hogy a néző mire számíthat a következő 1-2 hétben ettől az ex-től, mire számíthat következő 1-2 hétben, mire lehet számítani ettől az ex-től. És bár lehet, hogy azt tanultuk, hogy mindenki önálló, független ember, azt nem biztos, hogy elmagyarázták fizika órán, hogy az energiák az emberek között is ugyanúgy működnek, mint minden más között. Tehát nem csak a növények fejlődnek szebben, hogyha az ember szeretettel öntözi és ápolja, nem csak az állatok szeretnek hozzánk bújni jobban, hogyha mi őket szeretjük, hanem az emberek is ugyanígy vannak. És hogyha mi nem azzal vagyunk elfoglalva, hogy csiránkozunk és sajnálgatjuk magunkat, meg az, hogy mi nem történik velünk, hanem képesek vagyunk valódi mély szinten meglátni magunkban a szépet, akkor előbb-utóbb ezt a szépet meglátják bennünk mások is. És így tudunk segíteni az exnek, vagy valaki másnak, aki megérdemel bennünket, és úgy csatlakozik hozzánk, hogy ő tudatában van a mi belső szépségünknek, és itt az lenne a cél, mert hogy itt az ex részéről egyfajta stabilitást látunk, hogy ő bár újra és újra eszébe jut az, hogy változtatni kéne, dönteni kéne veled kapcsolatosan is, de mégis ott van az első helyen a ház, a család, a jelenlegi élethelyzete, ami mint egy fal lezárja, vagy elzárja előle a többi lehetőséget. Hiába tudja, hogy ott van a fal mögött ez a csodaország, amit esetleg te jelentesz neki, vagy pedig valaki más is jelentheti. Egyszerűen el van előle zárva. Na, megnézzük még a bírót. Lehetséges, hogy az útjában tulajdonképpen a fal
egy múltbeli kapcsolat volt, vagy a kettőtök múltbeli kapcsolatát éli meg falként, hogy nem tud olyan egyszerűen közeledni feléd, de minden esetre van valamilyen olyan akadály, ami a kapcsolattal összefügg, és lehet a tiéd, vagy a veled való kapcsolat, hiszen az előbb ott kijött, hogy egyelőre nem tudja elképzelni, hogy hogyan lenne lehetséges kettőtök között, de hát, mint láttuk, az ő érzelmi gátjai miatt, és megnézzük még az özvegyasszonyt. Lehetséges, hogy úgy gondolja, hogy kevés a beszélgetés, vagy úgy éli meg, hogy ő egyelőre vagy te nem akarsz vele beszélni annyit, amennyit ő szeretne, vagy ő nem akar egyelőre veled annyit beszélni, hogy ebből kiderüljön az, ami ő benne van. Mert, mint mondtam, igazából ő magában nincsen ebben, még ott nem tartott. De, mint ahogy az előbb elmondtam, mindenki tud a másik személyen így segíteni, hogy saját magát fényesíti, saját magát teszi gyönyörűvé, maga is, mindenki más számára, és ehhez nem kell más csinálni, tényleg csak amikor rossz vagy negatív energiát gondolunk, akkor azt is eszünkbe jut, bármilyen régi rossz emlék, akkor azt megállítom, azt a gondolatot, és nem viszem végig, hanem az átfordítom az egészet úgy, hogy oké, én mostantól elhiszem magamról, hogy én szerethető vagyok. És ennyi. És nem kell mást, és nem kell hazudni, hanem azt kell mondani, hogy oké, de én most úgy döntök, hogy mostantól kezdve én úgy elhiszem magamról azt, hogy szerethető vagyok. Tehát így lehet átfordítani, és nem hazudni kell, mert azt az elménk, azt a bennünk lévő irányító központ tudni fogja, hanem azt kell mondani, hogy lehet, hogy régen más volt, és azzal nem törődöm, hanem mostantól én mást akarok gondolni a világról, magamról, mindenről. Ez egy mindfulness technika, és akkor így lehet változtatni, mert amíg ő nem jön, ha vártok még rá, addig így lehet a saját magatokat úgymond kellemesebbé varázsolni, és nem üresen eltölteni az időt, mert az idő elfecsérlése a legnagyobb bűn, amit elkövethetünk ebben a világban, hogy csak úgy várunk és nézzünk ki a fejünkből, hát akkor már, ha várunk, akkor tehetünk olyat is, amiből mindenki profitál, ő is, meg mi is. Ez például egy ilyen volt, és köszönöm, hogy itt vagytok, és megnézitek a videókat. Köszönöm a lájkokat, a feliratkozásokat, aki még nem iratkozott fel, a kommenteket is, és figyelmetekbe ajánlom, hogy még tart a 30%-os kedvezmény, és hogyha egyéni vagy bármi ilyen témában szeretnétek velem élő konzultációt, akkor arra is vonatkozik. A weblapnak a címét megtaláljátok a leírásban, de az én elérhetőségem is, és akkor ott meg tudjuk beszélni, hogy mit, hogyan csináljunk, úgyhogy április 7-ig van erre lehetőség, tehát hogy 30% kedvezménnyel tudjatok jönni, és akkor megfényesítsük a belsőtöket, a lelketeket közösen, hogy éljetek vele. Köszönöm mindenkinek, minden jót kívánok, addig is, ameddig nem találkozunk. Sziasztok!